Mindenkit nagy szeretettel üdvözlöm. Most, ami elhangzik, ez egy Pál apostolnak Efézuspediekhez ír leveleből való ima egy észt nemzetiségű hívő ember szájából. Ez egy ima elhangzik hitülekezetért, mert az ember is hitülekezet tagja, és most mindenkit nagy szeretettel kérlek, hogy bocsásson meg minden kiejtés hibát, és minden más hibát is. Szóval elkezdtem. Kegyelem hitülekezetnek, és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a Messiás Jézustól áldott legyen az Isten, ez a mi Urunknak, Messiás Jézusnak atya, aki megáldott minket minden szellemi áldatszal a mennyekben, a Messiásban, azért, mint magának kiválasztott minket többen a világ teremtett, hogy legyünk mi szántek és vetetlenek ő előtt, szeretet által eleve elhatározva, hogy minket a maga fiával fogad a Messiás Jézus által, az ő akaratjának jó kedve szerint kegyelmet dicsőségének magasztalatra, mellyel megajándékozott minket a most szerelmesben, akiben van a mi váltságunk az ő vére által, a bűnöknek bocsánata, az a kegyelmének gazdagsága szerint, melyet nagy bőséggel közlett velünk, minden bölcsességgel az értelemmel, megismertetve velünk az ő akaratjának titkát, az ő jó kedve szerint, mert eleve elrendelt magában, az idők teljesenek rendere nézve, hogy ismét egybe szerkeszt magának mindeneket a Messiásban, mind amelyek a mennyekben vannak, mind amelyek a földön vannak, öbbennekiben vettük is az örökséget, eleve elrendeltezen annak eleve elvégzés szerint, aki mindent az ő akaratának tanácsából cselekszik, hogy legyünk mi magasztalatra az ő dicsőségenek, akik előre remengettünk a Messiásban, akiben mi is minek utána hallottunk az igazságnak beszedett üdvösségünk evangéliumot, amelyben hittünk is, megpecseltettünk az ígéretnek a szánt szellemevel, aki szállag a mi örökségünknek, Isten tulajdon népének magvaltatozara, az a dicsőségének magasztalatra. Annak akar, de én is halvan a mi hitünket az Úr Jézusban, vagy halvan az hitülekezetnek hitett az Úr Jézusban, és minden szállteket való szerelmüket nem szűnem meg haladtálni hitülekezettel, emlékezzen rájuk az én könyörgözőimben, hogy a mi Úrunk Jézus, Messiás Jézusnak Isten a dicsőségnek adja nekünk a bölcsességnek és kijelentésnek szellemet, ez a megismerésben, ez világosítsa meg az értelmük szemeit, hogy tudhassanak, hogy mi az ő elhívásnak reménysége, mi az ő öregsége, dicsőségnek gazdagsága a szentek között, és mi az ő hatalmának felséges nagysága irántunk, akik hiszünk az ő hatalma erejének a munkája szerint, amely megmutatott a Messiásban, mikor veldalmaztat őt a halálból, és ültetett őt a maga jobbjára a mennyekben, felül minden vejedelemségene, és hatalmasságon, és éren, és urasságon, és minden neven, mely neveztetik nem csak a világon, hanem a következendőben is, és mindeneket jöttett az ő lábai alá, és ő tette mindeneknek fölötte a Anya Szent Hegyházának vejeve, mely az ő teste, teljessége, ő neki, aki mindeneket vedett mindenekkel, minket is megelevenített, kik voltunk a vetkénkben, vetkénk, ez bűnünk miatt, melyekben jártunk egykor a világ vójázat szerint, a levegőbeli hatalmasság védelme szerint, a most szellem szerint, mely most az engedetlenség fiában munkálkodik, akik között forgoltunk egykor mi is minden, amit testünk kívánságában. Cselekedven a testnek és gondolatnak akaratát, és természet szerint haragnak fia voltunk, mint egyebek is, tehát Isten gazdag leven irgalmasságban az ön nagy szerelmeből, melyel minket szeretett, minket kik meg voltunk halva a vetkénk miatt, megelővinített együtt a Messiásszal, kegyelemből tartottunk meg, és együtt feldalmaztat, és együtt ültetett a mennyekben a Messiás Jézusban, hogy megmutassa a következendő időben az ő kegyelmének felséges gazdagságát, hoztunk való jóságából Messiás Jézusban, mert kegyelemből tartatunk meg, hitáltal, ez nem tőlünk van, Isten ajándéka, ez nem cselekedetekből van, ha senkinek hergegyek, mert az ő alkotása vagyunk, teremtetven általa a Messiás Jézusban jó cselekedetekre, amelyeket előre elkészített az Isten, hogy azokban járjunk.
Annak akart emlékezzünk még arról, hogy egykor mi a testben nem zsidók, kiket körülmetetlenségnek nevez valahol más úgynevezett a testen késszel megcsinált körülmetelgedés, hogy ti, vagy mi, mondom, abban az időben Messiás nélkül valók voltunk, Izrael társaságától idegenek, ez az ígéret szövetségeddel távol valók, reménységünk nem való, és Isten nélkül valók voltunk a világon, most pedig a Messiás Jézusban még kétkor távol voltunk, közel valókkal lettünk a Messiás vére által, mert ő a mi békességünk, ki egyedette mind a két nemzetséget, és lerontotta a közbevetett választóvalat, az ellenségeskedett az ő testében, és a parancsolatoknak tételekben való törvényet eldörölven, hogy ama kettet egy új emberet teremtse önmagában, békességet szerezven, és hogy megpékeltesse az Istennel mind a kettet egy testben keresztül által, megölven ezen az ellenségeskedést előven, békességet hirdetett nekünk, a távolvalóknak és közelvalóknak, mert ő általában menetelünk mindkettőnknek egy szellemben az Atyához. Azért ti már nem vagyunk a jövővények és zellerek, hanem polgártársai szenteknek és családelyes Istennek, kik fölépítettünk apostoloknak és profétaknak alapkövön léven szegletkő maga Messiás Jézus, akiben az egész épület szép rendel rakatatvan növekedik, szent temploma az Úrban, akiben biz együtt építettünk, Isten ajlakával szellem által, ez okért meghajtom a dérdemet. A mi Urunk Messiás Jézusnak atyá lett, akire neveztetik minden atyasság, minden nemzetség, vagy minden atyasság, menjen, ez földön, hogy adja meg nekünk, adja meg itt gyülekezetnek az ő dicsősége, gazdagságát, hogy hatalmasan megereződjön az ő szellem által, a belső ember mindegyik itt gyülekezetnek tagja, hogy lakosok Messiás a hit által, minden hitgyülekezet tagjának szíveben, a szeretetben megtökörözven az alapvetően, hogy megértessenek minden szentekkel együtt, mi a szélességes, hosszúságes mélysége, és magasságes Isten jó voltanak, és megismerelnek Krisztusnak minden ismeretet, velülhaladó szeretetet, hogy ekképpen bedelezeden Istennek egész teljességeig, annak pedig, aki véghetetlen bőséggel mindeneken megtelekedhetik, följebb, hogy nem mint kérjük, vagy elgondoljuk, ami bennünk munkálkod erre szerint, annak legyen dicsőség az egyházban, a Messiás Jézusban, nemzetségre, a nemzetségre, örökön öröke. Amen. Köszönöm szépen. Aitäh. Tänään väga mindenkit. Tänään väga. Ez volt az én anyanyelvemben, ezt anyanyelvem, ahogy mondtam. Köszönöm. Aitäh.